Íme egy kengu kisokos, hogy mit kell szervizelni a cipőn, illetve milyen alkatrészek találhatók a cipellőnkön. Na gyertek! Íme a csúszásgátló gumitalp, amely minden felületen teljes mértékben tökéletesen használható. Van két szuper félkörévünk, amely kombinálható a testsúlyunknak, illetve az intenzitásunknak megfelelően. Ezt lehet puhábbá vagy keményebbé is tenni. Közte található a kengu cipőnek a szíve és a lelke, gyakorlatilag a lengéscsillapítónk, a T-spring, ebből is háromféle fokozat található, ezt is kilogramra, illetve intenzitásra lehet variálni. A cipőnek a háza. A cipő házában található a support plate, ami a helyes testtartást állítja be, ezáltal biztosan, hogy nem fogja bántani a gerincünket sem. A cipőnek a házáról azt kell tudni, hogy ez plusz 40 és mínusz 40 fokban is teljes mértékben jól állja a sarat. Egy speciális műanyag, ez nagyon sokat bír, nagyon sok terhelést, az ugrálás közben lévő hajlongatást is, tehát ez az eredeti cipő, amely megkülönböztet a többi hamisítványtól. Van a cipőnek a két pántja, amelyek lábunkra lehet szorítani a kengu cipőt, illetve van a szuper kis bélésünk, amely 30 fokon mosható. Remélem, hogy tudtam nektek segíteni, tartsatok velem a következő videóban, és ha esetleg kérdés van, jöhet ide kommentbe. Sziasztok!